Zagros civilizáció. Krisztus előtt 20 000-től 8000-ig. Zagros hegység, Zarzi település. Krisztus előtt 20 000-től 8000-ig. Innét származik a mai emberi civilizáció. Zagros kultúra. Kifejezés alatt a régészet nem egyetlen önálló kultúrát ért, hanem a Zagros hegység, a mai Irán és Irak határvidéke területén a korai és középső kőkorszakban paleolitikum, mezolitikum, neolitikum élt közösségeket, illetve azok régészeti hagyatékát érti. Ezek a közösségek jelentős szerepet játszottak a mezopotámiai civilizációk előzményeiben, különösen az élelemtermelés, az állattenyésztés és a földművelés kialakulásában. Barda Baka, a Zagros hegység nyugati területén található középső paleolitikus lelőhely, ahol már mintegy 100 000 éve emberek éltek, vadásztak, kőeszközöket készítettek. Zagros civilizáció, Zarzi település. Zarzi egy őskori lelőhely Irak területén, a Zagros hegység nyugati hegyeiben. A régészeti kutatások szerint Zarzi a felső paleolitikum és mezolitikum időszakában körülbelül Krisztus előtt 20 000-től 8000-ig volt lakott. Lakói vadászó gyűjtögető életmódot folytattak. Vadászták a juhot, a sertést, gazellát, szarvast, lovat, valamint csigát is fogyasztottak. A Zagros kultúra a mezolitikus közösségek egyik jelentős képviselője volt Mezopotámiában. Ezek a csoportok még nem folytattak földművelést, de már intenzíven hasznosították a környezetük állat- és növényvilágát. A Zarzi lelőhelyen előkerültek kőeszközök, különösen mikrolit, apró kőpengék, amelyek a vadászat és növénygyűjtés eszközei voltak. A 18-12. évezredben a mezolitikumban Zarzi lakói már kiválasztották és rendszeresen hasznosították a létfenntartásukhoz szükséges legfontosabb állat- és növényfajtákat. Ezzel megtették az első lépés a háziasítás felé. Ez a folyamat vezetett el később az élelemtermelő életmód, a földművelés és az állattenyésztés kialakulásához Mezopotámiában. Összefoglalva. Zarzi egy jelentős mezolitikus lelőhely, a Zagros hegységben, ahol őskori vadászó-gyűjtögető közösségek éltek, és fontos szerepet játszottak a későbbi élelemtermelő kultúrák kialakulásában Mezopotámiában. Elmélet. Zarzi település és vagy város. A legjelentősebb település. Az emberi faj innét lépett ki a civilizáció színpadára. Innét jött létre. Ez a település mindennek az alapja. Én a legfontosabbnak tartom. Érdekes, hogy elvileg csak egyszerű eszközeik voltak. Mégis a sziklákba gyönyörű szobrokat véstek. Írásféle jeleket is véstek a hegyek oldalába. Én írásnak látom ezeket a jeleket. Persze a tudomány csak mintának nevezi. A hegyoldalba vésett szobraik hatalmasak. Kilométerekről látni lehet. Hogyan vésték oda a sziklába, rejtély számomra. Az egyik szikla faragványánál van egy sas szimbólum, ami később, úgy 15 000 évvel később is megjelenik a sumer civilizáció mintái között. Ez nagyon érdekes, hogy ez a sas ábrázolás ennyire fontos az emberi civilizációban. Ez a motívum többször megjelenik majd az írásos emlékekben. Idézem. A királyság alászáll az égből, vagy kis városában volt a királyság, vagy egy másik, a királyság felszállt, vagy egy másik, a királyság felvitte magában a csillagok közé. És ilyenkor mindig megjelenik az ábrázolása ennek a sasnak. Én szerintem ez egy égi hajó, és a neve királyság. Más szóval, mert a csillagokból jött,
és ez egy űrhajó lehetett. Hozzáteszem, ez az égisas később is követi a civilizációnkat, úgy, mint a rómaiaknál, utána a középkorban és még az újkorban is megjelent. Megnézitek, ti is rájöttök, hogy nagyon sokszor láttátok. A másik talány, számomra a lépcső megjelenése, ami még a tetejében csiga lépcső, ami a föld alá megy. Hát mit mondjak, ehhez képest, hogy ősi elődjeink voltak, tudtak érdekes és érthetetlen dolgokat alkotni, ami furcsa számomra. Elvileg csak mini kőeszközeik voltak, bár házakat építettek kőből, a sziklát is könnyen faragták, de ez mellékes, figyelemre sem méltó. Fontos, ezért most figyeljetek. Városuk, településük közvetlenül egy barlang bejáratára épült, szinte karnyújtásnyira. A település nagyon magasan van, majd 3000 méteren. Az időjárás zord és kíméletlen. A szél folyamatosan fúj, megművelhető föld nincsen. Sziklák és hegyormok mindenfelé. Nem ideális egy emberi civilizáció megjelenéséhez. Mégis itt voltak a kezdetek. Mégis Zarzi az első település az emberi civilizációban. A település központi eleme a hatalmas barlangbejárat. Érezni, hogy ez a központ és a legfontosabb objektum a településen. Én úgy érzem, hogy menedék, az óvóhely, a túlélés záloga. A társadalomnak egyértelműen a túlélés volt a legfontosabb. Erre építette fel a társadalmat és a városát. Sőt, arcul üt, hogy a barlang bejárata méterekre van. Tehát a szükséges, pár perc alatt be tudnak menekülni a városból a barlang védelmébe. A barlangban tárolóhelységek vannak, amikben magokat, szerszámokat és alapanyagokat tároltak. Az élelmiszertárolók hatalmasak, és nagyon sok van belőlük. Egyértelmű, hogy a túlélésre játszottak. A település lazán elhelyezkedő épületek csoportjából áll, ezért is nem akarják városnak nevezni. Én szerintem igenis város, csak mert lakói nem egymás hegyén hátán laknak, és van életterük, ettől még egy település közösség. Más szóval város. Látni a struktúrát, nem úgy össze-vissza vannak a házak. Inkább sok kis csoport. Szerintem a klánok így különültek el egymástól, meghagyva egy kis határt. Ne felejtsük el, hogy Zarzi lakói még természetközeliek. De a kis határok akár utak is lehetnek, mert mind a barlang bejáratához vezetnek. Én menekülő utaknak gondolom, mert minden a túlélésről és a védelemről szól. Az épületek ajta is mind a barlang irányába, vagy a menekülő utakra, de a barlang irányába nyílnak. Egyértelmű, hogy a lehető leggyorsabb odajutás biztosítva a barlanghoz. Én szerintem valamitől rettegtek, és az egész civilizációt erre építették fel. Sok itt a rejtély, de valamiért nem igen érdekli a régész társadalmat, pedig lenne mit kutatni. Biztos, hogy valamitől féltek. Ezt kéne kinyomoznunk, hogy mitől féltek. A barlang, a túlélés, miért volt ez a legnagyobb motiváció számukra? Ezt még taglalni fogjuk későbbi videókban. Mert minket érdekel. A végére hagytam egy érdekességet. A térkép, amit láttok, és jól nézzétek meg, azt mutatja, hogy a Zakrosz-hegyen lévő Zakrosz civilizációból volt elvándorlás a Kárpát-medencébe, és a Kárpát-medencéből a Zakrosz-hegyre, a Zakrosz civilizációba. És ez csak emlékeztetőül Krisztus előtt 20 000-ről beszélünk. Tehát 20 000 és 12 000 között történhetett ez az elvándorlás. Mert hogy a natúf kultúra már megjelent Krisztus előtt 12 000-ben.
És szerintem 12 000 után már a vándorlás inkább a Natúf kultúrába történt. Igazából a Zagrod civilizációból a Natúf kultúra civilizáció épült. Az vitte tovább. Ez roppant érdekes helyzetet teremt. Aprólékosan ki fogjuk boncolni ezt a témát. Tehát Zarzi városa a kezdet. A Natúf kultúra, majd Dzsarmó kultúra, majd ubai civilizáció, amit ugye most már megfejtettünk, hogy kis civilizáció, párhuzamosan vele a Tel Halaf civilizáció, a Hasszuna civilizáció és a Szamara civilizáció következett. Majd Uruk civilizáció, végül Sumér civilizáció, majd babiloni civilizáció, és a többit már tudjátok. Felfedezésünk tovább fogjuk folytatni. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!